Sziasztok! Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni Szilasi Mártit, az Anahita Jóga és Szellemi Központnak a vezetőjét, tulajdonosát és megálmodóját, és Haklik Mártikát, az Anahita Jóga Központnak az asszisztensét, vagy Mártinak az asszisztensét, és végül magamat, Szilasi Andrea vagyok, Theta Healing konzulens, és most próbálom vezetni ezt a kis riportot. Márti, beszélnél nekünk az álmodról, ami több évvel ezelőtt történt? 33 éves voltam. Abban az időben körülbelül a 7. évet töltöttem az üzleti életben, reménykedve abban, hogy ha elérek egyfajta sikert, vagy anyagi bőséget, akkor megtörténik az, amire mindig vágytam, hogy boldog leszek az életemben. És aztán ez valamilyen oknál fogva nem következett be, és 33 éves koromban egyszer csak egy nagyon érdekes álom formájában, tulajdonképpen most úgy mondanám, hogy egy elhívást kaptam arra, ami most már az életemnek a része, amit csinálok, ami miatt itt vagyok, és másnap, ahogy felébredtem ezután az álom után, teljesen egyértelművé vált, hogy az az út, amit addig jártam, az úgy nem csinálható, vagy nem lehet tovább vinni, és egy nagyon erős hívást éreztem afelé, hogy megismerjem magam, megismerjem és dolgozzak azokkal addig meg nem értett nehézségekkel az életemben, amiken gyakorlatilag nem tudtam változtatni hosszú-hosszú éveken keresztül. És azt is éreztem, hogy majd munkám lesz, és feladatom az, hogy emberekkel dolgozzak, de annak az egyik legfontosabb előfeltétele az, hogy én legyek rendben, én érezzem magam jól a bőrömben, az életemben, és innentől kezdve, ez ugye 33 éves koromban történt, egy nagyon intenzív belső munkával teli időszak következett. Mi volt az első lépés? Mivel kezdted ezt az utat? Az első lépés az egy energetikai rendszerrel való ismerkedés volt, amit kevesen ismernek, általában most már így, ami nagyon elhíresült, inkább a Prana Nadi, amivel én még kezdtem, az a Spiritual Human Yoga. Nekünk egy vietnami mesterünk volt, akin keresztül soha nem felejtem el, hogy az első szinten történt egy harmadik szemnek a megnyitása. Akkor még igazán kételkedtem abban, hogy bizonyos részeim nem, bizonyos részeim pedig igen, hogy távból nekem, Ausztráliából valaki megnyitja a harmadik szememet, hogy ez vajon hogy történhet, és aztán a beavatás után, vagy ezután beavatás után alig tudtam kimenni a teremből, annyira nagyon erős fejfájásom volt, hány ingerem, és onnantól kezdve aztán elindult egy nagyon intenzív belső látás, és a belső folyamataim is. Aztán következett kineziológia, és transzpersonális pszichológiát kezdtem el tanulni. Hol tanultál meg? Az elsőt a Mandala néven ismert transzpersonális pszichológiát tanító iskolában kezdtem, ami mára egy 5 éves elméleti, inkább főleg elméleti képzésre koncentráló oktatás, és aztán ugye becsatlakozott közben a jóga oktatói képzésnek az elvégzése, és a jóga mindennapos gyakorlása során megízleltem, vagy rájöttem arra, hogy a légzőgyakorlatok, a pránajámák, hogy mennyire erős kapcsolódásban vannak a lelkünkkel, a bennünk zajló folyamatokkal, és aztán így az egyik legfontosabb állomáson találtam magam, az pedig a légzési intézet volt, dr. Komin Vlagyimirnél, ami egy nagyon-nagyon meghatározó 3 év volt az életemben, és innen kezdtem el egy ilyen nagyon erőteljes és gyors, hatékony fejlődés. Akkor már megvolt a jóga központ, vagy akkor tájt alakult, amikor az légzési intézetbe jártál? 2006 környékén végeztem a légzési intézetben, és
ezután rövid idő alatt, egy pár hónap múlva történt meg az Anahita nyitása, és az is egyébként egy nagyon érdekes dolog volt, mert az egyik nap még az üzleti életben dolgoztam, amellett, hogy ugye csináltam a belső folyamataimat, vagy a saját magam fejlesztését, és aztán megint jött egy álom, augusztus végén, szeptember elején, hogy nyitnom kell egy jogaközpontot, és aztán október 1-én megnyitottunk. És miért a névválasztás? Mi az eredete? A névválasztás, ez nagyon érdekes, mert akkor ez csak így spontán bejött a fejembe, hogy Anahita lesz. Ez majdnem, hogy az álommal együtt, de igazán abban az időben többet forgatgattam Pál Zoltán Arvis úráját, és ugye onnan is ismerhetjük Anahitát, Anyahitát, aki tulajdonképpen a mai katolikus vagy keresztény egyházba átmentett Mária kultusz alatt valójában ezeknek az ősi istennőknek, például Anahitának, aki a perzsa mitológiából ismert, annak a legális átmentése történt meg. Ugye mai napig is nagy boldogasszonyként tisztelik itt a katolikus rendszerben. Ő a nők védelmezője, vizek őrzője, a háborúknál is ő egy védelmező minőség. A női méhek megtisztítója, a férfi magok megtisztítója, és a vizek őrzője. És ez a név spontánnak tűnik a választás, és később értettem meg, hogy miért is ez lehet az a minőség, ahova a szellemi szinten be van kötve, vagy be van kapcsolva ez a központ, amit működtetünk. És milyen tevékenységek vannak most? A fő alaptevékenységünk a mindennapokban az a joga oktatása. Mára már egyik nagyon kedves kollégámmal 4 év óta képzünk jogaoktatókat, minősített jogaoktatókat, akik itt oktatnak nálunk a jogaközpontban, és minden nap vannak elérhető jogaóráink. A hétvégén viszont inkább a programokra, azokra a szellemi belső munkákra fókuszálunk, ami segíti az itt jogázókat, hogy mélyebbre tudjanak beleásni saját magukba. Hétvégenként családállítás, Hellinger-féle családállítás, születésállítás, és ami tulajdonképpen a szívem csücske a mai napig, és még mindig transzpersonális légzés van, újjászületési folyamatok vannak, workshopok, igazán a hétvégék ezzel telnek. Csak a legfontosabb a tétatanfolyamok, amiket folyamatosan igen. tartasz. Igen, a Theta Healing az megint csak egy minőségi ugrást jelentett az életemben 2 évvel ezelőtt, 2012-ben, amikor megérkezett ez Ausztráliából véletlenül ide az Anahita Jogaközpontba. Ez a Theta Healing egy több mint 100 országban, a világban mindenhol már elérhető. India egyes megyéiben az oktatásnak a része, Japánban pedig a kórházakban is már használják. A megalkotója, aki a betegségén keresztül tulajdonképpen létrehozta, vagy az ő betegségeiből való kigyógyulás ezzel a módszerrel hitelessé tette ennek a módszernek az elterjedését a világban. Őt úgy hívják, hogy Vajana Stibel. Ő egy amerikai nő, aki járja a világot, tanárokat képez, és mi tanárok pedig itt és mindenhol a világban gyógyítókat, vagy hát hivatalosan úgy hívjuk, hogy konzulenseket. És hát ez most már 2 éve rendszeresen zajlik, és rendszeresen része a jogaközpontnak a Theta Healing oktatása. Hát a Theta Healinggel kapcsolatban egy pár mondatot mondanék, hogy a Theta hogy honnan a neve, hogy a Theta agyhullámokat használja. A Theta agyhullámok ezek az alvás előtti, az alvás körüli állapot, vagy ez a 4 és ez a 7 Hz akkor tapasztalható, vagy akkor mérhető. Korábban jogik meditációban, vagy például joganidrában gyakorlással ez a frekvencia, ez az agyhullám elérhető. A Vajana által viszont tanítunk egy nagyon egyszerű és könnyű meditációt, aminek segítségével percek alatt be lehet kerülni ebbe a Theta állapotba.
És ebben a téta agyhullámon lehetőségünk van arra, hogy kapcsolódjunk a tiszta tudathoz, vagy forráshoz, vagy mindenki a saját vallásának, kultúrájának megfelelő használt névhez, lehet Istenhez, Vajana azt a nevet használja, hogy a teremtőhöz. És az összekapcsolódás által az történik, hogy a tudatalattinkban futó hitrendszerek, programok, traumák könnyedén elérhetőek, cserélhetőek, megváltoztathatóak, és ezáltal az életünk is, mivel minden, ami az életünkben történik, az nem külső körülmények véletlen behatása, hanem minden belőlünk jön, és amivel összetalálkozunk az életünkben, párkapcsolati szinten, munkai szinten, problémákkal, az mind-mind nekünk segít, mutatja, hogy mi az, amit meg kell oldani. És ezzel a módszerrel, ezzel a technikával nagyon gyorsan és nagyon könnyedén tudunk változni és változtatni magunkon, és ezáltal az életünkön is. Ez a tétának a lényeg. Igen. Nekem ezzel elég sok belső munkám volt, amikor megismerkedtem a tétával, hogy túl egyszerű ahhoz, hogy igaz legyen, hogy korábban, ha megnézem, hogy 13 éven keresztül nagyon sokat dolgoztam azon, hogy tudjak változni, és ezzel a módszerrel pedig tényleg nagyon rövid idő alatt, hónapok alatt rendbe lehet tenni olyan problémákat, amit az ember néha úgy érez, hogy lehetetlen megoldani. És hány éve is tanította itt a központban tétát? 2 éve tanítom, és 2 éve használom egyéni terápiákba. Korábban ugye a transzpersonális légzést használtam, amivel szintén nagyon jó eredményeket tudtunk elérni, vagy tudtam elérni, vagy együtt működve ugye azokkal, akikkel dolgoztam. Ezt értem fizikai problémákra, tehát betegségekre is, de a Theta Healing használatával ezek felgyorsultak, még hatékonyabbak lettek, sőt mondhatom azt, hogy több azonnali gyógyulást is tudtam tanúsítani ez alatt a 2 év alatt. Néha olyan betegségeknél, ahol az orvos tudomány így nem tudott mit kezdeni, de még gyógyszeres kezeléssel sem. És létrehoztál egy közösséget, egy téta közösséget, ami jól működik. Igen. És folyamatosan ugye itt vannak a konzulensek 2 hetente. Mi ennek még a pozitív hatása szerinted, vagy előnye? Hát én úgy érzem, hogy nagyon fontos lenne, hogy eljusson a lehető legtöbb emberhez ez a módszer itt Magyarországon, azért, hogy egy szemléletmódbeli változás induljon el az embereknél, egyrészt egy pozitívabb gondolkodás, másrészt, hogy ne érezzék magukat annyira kiszolgáltatva az emberek a külső tényezőknek, hanem össze tudjanak kapcsolódni a belső erőforrásukhoz, illetve a forráshoz. Ez mindenkiben ott van, mindenki meg tudja tanulni, semmitől nem függ, se kortól, se testsúlytól, se vallástól, semmilyen vallási rendszerhez nem tartozik a Theta Healing, ezt szeretném hangsúlyozni. Tehát mindenki számára elérhető, mindig is megvolt ez a tudásunk, megvan ez a tudásunk, felelevenítjük, erről szól a Theta. És a cél az, hogy most már több százan vagyunk ebben a közösségben, ez egy egymást nagyon, nagyon támogató közösség, folyamatos kapcsolattartás van, itt az Anahita és Jóga Központban van gyakorlásra lehetőség, konzulensi találkozókat tartunk, ahol találkoznak a végzettek, megosztják egymással a tapasztalataikat, és segítik egymásnak. Önsegítés és segítőkör. Igen. Beszélj a téta párokról és a babákról, pár szót, mert olyanunk is van. Igen, a Theta Healing segítségével, mivel a saját valóságunkat teremtjük, ugye lelkitársat is tudunk teremteni magunknak. Ha valakinek azonnal nem sikerül, az ugye ott a módszer a kezében, és lehet azokon a blokkokon dolgozni, amelyek elengedése után egyszer csak megérkezik az életbe. Valakinek 8-10 éves egyedüllét után jött a lelkitársa, úgyhogy ebben a közösségben már több téta kapcsolat van, vagy tétás kapcsolat. Ami új energiás kapcsolat. Igen, ami egy teljesen új minőség is párkapcsolati szinten, mert ha bármilyen probléma van, 2 ember között nem úgy élik meg, hogy hát akkor össze kéne csomagolnom és menni tovább, hanem csak figyelik tudatosan, hogy mit mutat a másik,
és ránéznek egy kicsit magasabb aspektusból, akár csinálnak egy belső folyamatot, amit a tétában úgy hívunk, hogy ásás, a hitmunkát, csinálnak egy hitmunkát, egy ásást, és utána megy tovább a kapcsolat, akár egy sokkal magasabb szinten, mint korábban. Tehát nem adják fel az első akadálynál, hogy hol van kinyomva a fogkrém, hanem így van. Dolgoznak. És ez egy óriási dolog, mint az is, hogy a közösségünkben már van több tétás baba, akik volt olyan, aki végzett téta konzulensünk, és nem jött össze a baba, lemondtak az orvosok. Azt mondták, hogy maximum beültetéssel fog sikerülni, és az egyik tanfolyam után, ami a teremtés és bőség tanfolyam volt, a lány megfogant, azóta megszületett a baba, de vagyunk többen is így, vagy a csoportban vannak többen. Ilyen sikertörténetekkel. Nagyszerű gyógyulásokkal, változásokkal. És mesélnél nekünk az új helyről, mert hát most új helyre költöztél. Igen, hát ez is a Theta Healingnek az eredménye, én úgy érzem, vagy ez a fajta folyamatos isteni kapcsolódás hatására, vagy ebben a szeretett állapotban való létezés így megteremtette azt, hogy egyre többen és többen jártak hozzánk ugye az első központba, ami 150 négyzetméter volt, és hát a végére nagyon megnehezítette a helyzetünket azt, hogy kinőttük, és kénytelenek voltunk, hát jó értelemben kénytelenek egy nagyobb helyre költözni. Hát amit most itt láttok, ez 350 négyzetméteren működünk, a nagy termünk 135 négyzetméteres, a kisebb termünk kb. 70, ami szintén 2 részre is bontható, és tervben van egy Theta Healing központnak a nyitása is, ahol elérhetőek lesznek a gyógyítóink, a konzulenseink, és tudunk együtt dolgozni tovább. Ez a cél az is, hogy a tétát még inkább népszerűsítsük itt az országban, akármerre járunk, és a lehető legtöbb emberhez, amit már mondtam, hogy tudjon eljutni. Sőt, nem titkolt cél az is, hogy az egész módszernek a megalapítóját, vagy a létrehozóját, Vajana Stibert meghívjuk ide Magyarországra, és inspirálva ezzel az embereket. És Márti, beszélnél arról, hogy milyen tanfolyamok, amik elérhetőek most itt a központban, Theta tanfolyamok? Van a DNS 1, azt a kezdő tanfolyamot hívja így a Vajana, hogy DNS 1. A kezdő tanfolyamon végül is minden olyan, ami a téta alapjai, azokat megtanítom. Ezzel már végül is, hogyha valaki minden nap gyakorolja, vagy rendszeresen gyakorolja, mindent meg tud csinálni, amit csak szeretne. De ha szeretné a tanulmányait még inkább elmélyíteni, akkor van a haladó tanfolyam, amire azt szoktam mondani, hogy azért egy pont az íre egy ilyen még mélyebb megértést ad az embereknek. És vannak aztán specifikus tanfolyamok, mint például a teremtésbőség tanfolyam, ahol 2 napon keresztül arra dolgozunk minden olyan hitrendszeren és blokkon, családi rendszerből, csoporttudatosságokon, amelyek a bőség és bőségteremtő folyamatainkat gátolják az életünkben. Ami nagyon népszerű tanfolyam még az intuitív anatómia. Ez egy 15 napon át tartó, nagyon-nagyon intenzív, az egész testünket érintő, az összes szervhez tartozó hitrendszeren megyünk végig, leásva saját magunkba, úgyhogy ez egy nagyon, nagyon hatékony változásokat szokott előidézni a tanítványoknál. Ezt így elmondanád, hogy ez az ásás, hogy ez mit jelent a tétában? A tétában ezt a problémák gyökerének a megtalálását nevezte el a Vajana ásásnak, ami azt jelenti, hogy ebben a téta állapotban kérdéseket teszünk fel annak, akivel együtt dolgozunk, és a kérdések mentén megyünk egyre mélyebbre és mélyebbre, megtalálva annak a problémának a gyökerét. És az úgy működik, hogyha megtaláljuk a gyökér problémát, és azt eltávolítjuk, akkor az a probléma, ahonnan indultunk, az megoldódik az életben. Hogy egy példát mondjak, hogy például amikor félelem munkát végzünk, és valaki eljön és azt mondja, hogy fél a magasba, vagy mondjuk fél a vízben.
Akkor a következő kérdés az, hogy mi történik akkor, hogy ő a vízben van. És elmondja, hogy fél, mert akkor meg fog fulladni. Kérdések mentén megyünk egyre lejjebb, és mondjuk eljutunk ahhoz a félelméhez, hogy nem is a haláltól fél, hanem mondjuk attól, hogy elveszíti a családját. Vagy attól, hogy fél az ürességtől, vagy fél az egyedülléttől, és ez az alapgyökér probléma. És hogyha ezt kihúzzuk, erre is ugye van egy technika vagy módszer, hogy ezt kell csinálni, utána megszűnik ez a fajta félelem az életében. Ugyanígy dolgozunk betegségeknél, vagy hát hasonlóképpen lelki problémáknál, párkapcsolati problémáknál, anyagi helyzetben való elakadt anyagi helyzeteknél is. Milyen tanfolyamok vannak még akkor a DNS 1? DNS 1, 2, van a DNS 3, ennek nyilván vannak alapfeltételei, például az intuitív anatómia, amit most a hétvégén fogok tanítani, ez a Vajánának egy nem túl régi tanfolyama, amit a japán reprezentatívval együtt tanít mindenfelé a világban, ennek az a neve, hogy Game of Life, az életjátéka. Ez arról szól, hogy lehet egy spirituális életet egy üzleti élettel együtt szemlélve működtetni, hogy ez a kettő nem különálló dolog, hanem hogy a kettőt együtt hogy lehet működtetni. Van a World Relations nevű tanfolyam, ami a világgal való kapcsolatunkról szól, hogy hogy vannak országok, ahova szeretünk menni, vannak országok, ahova nem, vannak népcsoportok, akiket nem annyira kedvelünk, hogy ezek mind-mind mélyen a sejtjeinkben tárolt memória, előző életekből, generációkból hozott olyan blokkok, amiken szintén lehet dolgozni, és ezzel segítve azt, hogy a világban mindenhol otthon legyünk, és mindenhol azt érezzük, hogy otthon vagyunk, és mindenkivel azt érezzük, hogy jó együtt lenni. Lesz még nyáron új tanfolyam is, nem? Amit még eddig nem tartottak. Igen, nyáron lesz egy ideális testsúly tanfolyam, az egy napos képzés, hogy dolgozzunk azon, hogy mindenki természetesen saját magának ideális testsúlyt tudja beállítani és tartani. Lesz lélektárs tanfolyam, ez arról szól, hogy vonzzuk be a lélektársunkat, ennek milyen blokkjai vannak, akadályai, ezeken hogy kell dolgozni, vagy ha már megvan a lélektársunk, hát ugye jön a megtartás minősége, hogy ez is egy feladat, és hogy ezekkel hogy kell dolgozni, hogy milyen jellegű problémák lehetnek, és akkor arra a munka, a hitrendszeri munka. Van a Disease and Disorder, a betegségek és a rendellenességek tanfolyam, ahol kimondottan a különböző betegségek és az azokhoz kapcsolódó hitrendszerekkel dolgozunk, a legfontosabb betegségeken végigmenve. Erre van egyébként egy elérhető könyv is, a Vajana által írt könyv. Ezek még fordítás alatt vannak, magyarul még nem elérhetőek. Akkor Szivárványgyermekek. Igen, szivárványgyermekek tanfolyam, ez a Rainbow Children, ami egész kiskortól tanítható 99 éves korig, tehát a Rainbow Children igaz, hogy a neve ez, hogy szivárványgyermekek, de ez tehát a felnőttek számára is elérhető, és minden rejtett képességünket, tudásunkat segíti ez is a felszínre hozni, nagyon érdekes gyakorlatokkal, kristály, gömb, olvasás, kristályokkal való utazás. Nagyon érdekes. Ez egy 5 napos képzés. Jó. Köszönjük szépen. Én köszönöm. Köszönjük, és további jó munkát kívánok. Köszönöm. Szervusztok, Deák Csaba vagyok, Theta Healinggel foglalkozom, kineziológia volt az alapvégzettségem, természetgyógyászként végeztem. 14 éve foglalkozom emberekkel, 14 éve foglalkozom komolyabban saját magammal is, és hát gyakorlatilag bennem a Theta Healing egy olyan fajta kvantumugrás volt, ami azt gondolom, hogy másnak az életébe is elkövetkezhetett, illetve valószínűleg másoknak még el fog következni, mert maga a kineziológia egy olyan lehetőséget mutatott meg számomra, amit másoknak is oda szerettem volna adni. Szerettem volna azt, hogy elérjék ezt, és ezáltal megváltozhasson az életük, úgy, ahogy az enyém is megváltozott.
gyakorlatilag ezt a téta egy olyan fajta ugrásként változtatta meg, vagy hozta újra az életembe, ami együtt egy közösséget is jelentett. Pontosan azért, mert nagyon-nagyon sok jó emberrel találkoztam, nagyon-nagyon nyitott szívekkel találkoztam, és avval a gondolattal, avval az érzelemvilággal, amivel én is működöm, avval az érzelemvilággal tudtam együtt dolgozni ezekkel az emberekkel, és állandó támogatást kaptam. Nagyon-nagyon fontos volt, mert voltak olyan részek, amiket saját magam nem tudtam meglépni, és ehhez szükségem volt arra, hogy valakivel, egy olyan személlyel, aki szintén hiteles számomra, aki együtt tud velem működni, akár konzulensként, akár barátként, de egyáltalán csak egy közösség tagjaként is. Ebben a rendszerben tudtam fejleszteni saját magamat, és ezáltal tudtam ezt a tudást, ezt a képességet másoknak is továbbadni. Nekem ez nagyon-nagyon sokat számított, pontosan azért, mert nagyon-nagyon sok technikát, sok eszközt birtoklok, mégis eszenciálisan azt szeretném előhúzni a tarsolyból, amit éppen az aktuális személy igényel, aki hozzám fordul. Ebben nagyon-nagyon nagy lehetőséget és tág spektrumot ad gyakorlatilag a téta, amit 2012 nyarán végeztem el az alaprendszerét, és onnantól kezdve gyakorlatilag ma már nem is nagyon dolgozom kineziológiával, nem is nagyon dolgozom más technikákkal, annyira segíti az egész rendszerem, vagy a hozzám fordulók rendszereinek a felismerését és átalakítását ez a technika, hogy gyakorlatilag ez nekem mindenhol megoldást hozott. Jelen esetben azt hiszem, hogy elsősorban inkább azt a fajta közösséget, azt a fajta gondolkodást lenne célszerű megismernetek, ami itt nálunk működik, ami egy olyan fajta egységtudat, egy olyan fajta együttműködés, egy olyan fajta kooperáció, amit én mindig is kerestem az életemben, itt megtaláltam, és azt gondolom, hogy ezért bár naponta dolgozni kell érte, de napi szinten meg lehet találni, és én nekem erre szükségem van. Én ebben hiszek, hogy így tudunk tovább lépni, így tudunk fejlődni, és magát a technikát, azt a technológiát, amivel dolgozunk, így tudjuk hitelesen tovább is adni, látva azt, hogy mi is saját magunkon dolgozunk. Azok az emberek, akik hozzánk jönnek, azok hatékonyan és gyorsan tudnak úgy előrelépni, ahogy ők szeretnének. Egy gyakorlatban egy nagyon-nagyon összefogott, nagyon-nagyon kikerekedett és egy nagyon-nagyon letisztult rendszert kaptam, és mivel én ezt kaptam, és ez bennem is létezik, ezt szeretném továbbadni, és én azt hiszem, hogy körülbelül ennyi, ami ebben a témában így bennem tértől elő. Egyfajta új tudatosság, azt hiszem, azért ezt így összefoglalva ezt a dolgot. Vantulák Dávid vagyok, 2 éve ismerkedtem meg a Theta Healing technikával, és hát először elég szkeptikus voltam, mint valószínűleg elég sokan, de nagyobb volt a kíváncsiságom, úgyhogy elvégeztem az alapot, a haladót, a teremtésbőséget és az intuitív anatómiát, és egy elég intenzív változáson mentem keresztül ez alatt a 2 év alatt, hát körülbelül egy olyan 10 évnyi változáson vagyok túl, úgy érzem. Amikor elkezdtem, még rasta voltam, hát most már nem. És nagyon hálás vagyok igazából mindenért, amit kaphattam, meg azért is, amit adhatok másoknak ezáltal. És hát ja igen, hálás vagyok még nagyon a közösségnek is, mert ez egy nagyon jó és összetartó csapat, ami itt van. Hát nem is csapat, inkább családnak hívnám, a Theta család. És egyszerűen, hát nem tudom, hogy erről mit mondhatnék, úgyhogy... A nevem Csillik Dilára.
Nagyon régóta Magyarországon élek, és most már boldog ember vagyok, mert találkoztam Tétával, Szilási Andival, Szilási Mártival, és teljesen megváltozott az életem. Az az igazság, hogy mivel az én szüleim tudósok, nekem mindig kellett tudományos magyarázat, hogy miért működik így vagy úgy a dolgok. És nagyon sokat olvastam a Téta után, hogy lehet az, hogy egy pillanat alatt az ember élete meg tud változni, vagy nagyon sokat segít abban, hogy megváltozzon. És olvastam utána, megvan nekem mind a 4 Vajana könyve, oroszul, mert oroszul megjelentek, és magyarul sajnos még nem. Elvégeztem majdnem az összes tanfolyamot, amit Márti tartott, és a legnagyobb előrelépést az intuitív anatómia segített nekem. És teljesen más felfogásom volt a férfiakkal kapcsolatban, az élet kapcsolatban, felelősségtudattal, és nagyon sok dologgal, ami rávilágított arra, hogy kiderült, hogy nem teljesen úgy gondoltam én, hogy vannak a dolgok, és megtanított elfogadásra, a dolgok jobb megértéshez, és most már én is tudok segíteni az embereknek, de én nem csinálom ezt, az csak professzionálisan nem ebből élek, hanem én még egyelőre ott tartok, hogy próbálok segíteni olyan embereknek, akik fordulnak hozzám, és próbálok ásás útjon, és inkább tétet propagálok, ha lehet ezt a szót használni. De az emberek látják rajtam is a változást, és érdeklődnek a téta után. És nagyon büszke vagyok arra, hogy nem csak a mi generációnk, hanem most már fiatalok is jönnek a tanfolyamokra, mert őket is érdekli, és így lehet változtatni a világot jobbra. Kevesebb agresszió, kevesebb önteltséggel, kevesebb égóval, és ezek olyan dolgok, ami valóban megváltoztatja az embert belülről először, és utána a környezetét. És amellett vannak olyan dolgok, hogy döntést kell hozni, hogy milyen emberekkel vagy körülvéve, hogy ez neked jó vagy nem jó, de te hozol döntés, és mindig boldog vagy, és mindig mosolyogsz, mert a téta és az élet, ami kezdődik a tétával, az boldogságot hoz. Köszönöm. Zala Szilvia vagyok, és közel 2 éve ismerkedtem meg a Theta Healinggel, az Anahitában Szilási Márti által, és elvégeztem az alap, a haladó és a teremtésbőség tanfolyamot is az ő szervezésében. Már az első tanfolyamon manifestáltam magamnak egy igazi lelkitársat, aki tavaly meg is érkezett az életemben. Rengeteget dolgozom a tétával, már mint konzulens is, sokkal boldogabb, szeretetteli életet élek általa, ami köszönhető ennek a tétás közösségnek is. Ez egy inspiráló, motiváló társaság van itt kialakulóban, akik mindig segítünk egymásnak, és tulajdonképpen kiteljesedhet egy bőségben teljes élet ezáltal. Szikora Renáta vagyok, Pécsről. Egy saját történetet szeretnék elmesélni nektek, ami számomra az eddig legcsodálatosabb gyógyulás volt a téta utam során. Körülbelül 13 éve diagnosztizáltak nálam PCO-s szindrómát. Nem sok mindenkinek mond ez a 3 rövid mozaik szó, ezért mondanék pár dolgot erről. A PCO policisztás ovárium, a nőknél a petefészekben, amikor nem tud megrepedni a tüsző, és benn marad a petefészekben, ez nagyon sok problémát okozhat a nőknél. Lehetnek szövődményei, nagyon sok esetben megnehezíti a gyermekvárás boldogságát, pároknak okoz nehézséget, és a mai napig a nőgyógyászoknak is komoly fejtörést. Én a 13 év alatt 6 nőgyógyásszal beszéltem, és senki nem tudta nekem megmondani, hogy mitől alakult ki, vagy mi az, ami igazán elmulaszthatja nekem ezt a PCO-t.
Aztán 2013 év elején kezdtem el azzal foglalkozni, hogy vajon milyen lelki háttere és lelki okai lehetnek ennek a betegségnek, ennek a szindrómának. Amikor megértettem azt, hogy mi a lelki háttere, mikor történt és mi okozta azt, hogy nekem egyáltalán ez kialakulhatott, és sikerült feldolgoznom azt a traumát, ami 13 évvel ezelőtt élt, megbocsájtani önmagamnak és minden szereplőnek, aki ott akkor jelen volt, és amint újra megélhettem azt, hogy mindazt, ami ott akkor elveszett, akkor helyreállt az egyensúlyom, a lelki egyensúly, és ez kivetült a testi egyensúlyra is. 1 hónappal ezelőtt voltam a nőgyógyásznál, és az ultrahangkép egyértelműen megerősítette, hogy jobb és bal petefészek is jelentősen PCO-s, majd ezután a lelki folyamat után 1 hónappal később egy teljesen tiszta képet látott a nőgyógyász. Szavakba se tudom önteni, hogy milyen érzés volt megtapasztalni újra, hogy igazi egész nő vagyok, aki képes most már babát fogadni a méhébe, ami számomra egy nagy boldogság lenne itt és most ezt megtapasztalni. Úgyhogy azt hiszem ez a legcsodálatosabb, amit nekem a téta adott. Ezen kívül egy végtelen szeretettel megnyílni az emberek felé, meglátni azt, ami szemnek láthatatlan, és megtapasztalni az újjászületést nap mint nap, járni a csodák útját. Köszönöm. Domoszlai Beatrix vagyok, és tavaly ismerkedtem meg a Theta Healinggel, itt az Anahita Yoga stúdióban, ahol egyébként én jogát is tanítok, kismama joga oktató is vagyok, és annyira megtetszett a Theta Healing, hogy gyorsan el is végeztem a haladó tanfolyamot, a teremtés-bőség tanfolyamot, és ezután nem sokkal indult az intuitív anatómia tanfolyam is, amin úgy éreztem, hogy nem lehet róla lemaradni. Mióta ezzel foglalkozom és magamon is dolgozom a Theta Healing technikával, nagyon sok változás állt be az életemben. Folyamatosak ezek a változások, és nagyon sok mindenben segít a más emberekkel való foglalkozásban is. Energetikai masszást is végzek, és abban is nagyon sokat segít más embereknél a Theta Healing, és hát a magammal való foglalkozásban is nagyon nagy önismeretre tettem azóta szert, hogy mi húzódik meg a tudatalattimban, és valójában ki vagyok én. Sziasztok, én Cseppész Anita vagyok, 40 éves, 3 gyereknek az édesanyja, és egy multicégnél dolgozom főállásban. Egy informatikai cégnél vagyok kereskedelmi vezető. Egy évvel ezelőtt úgy éreztem, hogy szeretnék nagyon sok változást az életemben. Nagyon rosszul éreztem magam, és bármibe kapaszkodtam volna, ami segít, illetve ami engem segít abban, hogy magamon segítsek. És ekkor találkoztam össze a tétával, egy barátnőm ajánlása alapján. Elmentem az alaptanfolyamra, ez pont egy évvel ezelőtt volt. Ahogy odaértem, bár semmit nem tudtam a tétáról, így rögtön tudtam, hogy ez az enyém. Ez egy olyan találkozás volt, mintha már rég tudtam volna valamit, amire csak nem emlékeztem. És ott eszembe jutott, ott újra rátaláltam erre az érzésre, rátaláltam a Teremtőre. Ez egy fontos pillanat volt az életemben. Elkezdtem dolgozni azokon a változásokon, amiket szerettem volna az életemben. Elkezdtem dolgozni magamon, és sok hónapig csak egyedül dolgoztam, mert azt gondoltam, hogy ez egy magányos dolog. És közben elkezdtem felismerni, hogy ez sokkal több ennél, ez egy közösség, ez egy nagyon nagy energia, amiben mind beletartozunk, és elkezdett vinni magával. Elvégeztem a haladó teremtés-bőség tanfolyamot, és kértem mindig a Teremtőt, hogy ha nekem ebben dolgom van, azon kívül, ami engem épít, akkor küldje jeleket és a lehetőségeket.
közben a szakmai életemben is eljöttek azok a lehetőségek, amikre nagyon vágytam, és pontosan azok jöttek el, amikre vágytam, és amiket kértem. És el is mondom, hogy ezek 60-70 millió dolláros üzletek, amik itt azért Magyarországon és a környéken nem jellemzőek. Ott is nagyon beindult az életem, illetve a magánéletemben is meg tudtam hozni azokat a változásokat, amiktől nagyon féltem már régóta. Külön költöztem a férjemtől, és megjöttek a jelek is. Kaptam lehetőséget, hogy elvégezzem a tanári tanfolyamot, találkoztam Vajanával, aki ennek az egész módszernek a kitalálója, vagy aki lehozta ezt a módszert, és aki terjeszti a világban, és mai napig is odaadóan dolgozik ezen, hogy mindenkihez eljusson. És nagyon sok folyamaton mentem keresztül, közben megtanultam segítséget kérni, most már másokkal is dolgozom. És ez alatt az egy év leforgása alatt nagyon sokat köszönök a Tétának, a közösségnek, aki itt Magyarországon létrejött, aki fenntartja ennek az energiának a bővülését és a folyamatos fejlődését. És hát itt vagyok, és most már kész vagyok arra, hogy másoknak is segítsek, hogy talán egy példát mutassak, ami bátorítás lehet sok mindenkinek, és hogy tanítsam mindazoknak, akik szeretnék megtanulni, és ezért vagyok itt ezen a filmen most. Úgyhogy azt szeretném megmutatni, hogy bármi lehetséges, és csináljuk meg. Köszönöm. Encman Éva vagyok. Már fiatalabb korom óta érdeklődöm a spirituális dolgok iránt, azonban 2005-ben a barátomat elveszítettem egy betegség kapcsán, és ott léptem rá arra az útra, amit most is járok. 2005 óta folyamatosan dolgozom saját magamon, különböző terápiákat próbáltam ki, és 2 évvel ezelőtt találkoztam a Theta Healing terápiával, amit azóta is napi szinten használok, művelek, és gyakorlatilag azóta változott meg igazán az életem, azóta vannak olyan változások, amik nagy lépésekkel tudtam előre haladni. Ez a közösség, ez a Theta közösség azért fontos számomra, mert ad egy érzést, egy életfelfogást és egy szemléletmódot, amit azt gondolom, hogy érdemes követni. Jól esik használni ezt a fajta energiát. Teljesen más, úgy érzem, hogy teljesen más emberré váltam azóta, amióta ezt használom. Egyébként a napi életben nyomdai kivitelezéssel foglalkozom, azzal kezdem a napot, hogy tétázom, és manifestálom azokat a dolgokat, amit szeretnék elérni, és azóta sokkal gyorsabban, simulékonyabban történnek a dolgok, illetve az anyagi helyzetemben is pozitív változásokat értem el, és mondhatni, hogy az életem kisimult, és jól érzem magamat a mindennapokban. Rapai Kati vagyok. 1 évvel ezelőtt találkoztam a Theta Healinggel. Az első ásásomra nagyon emlékszem, hogy olyan erővel találkoztam egy addig ismeretlen energiával, hogy arra emlékszem, hogy beleszédültem, rosszul voltam, nem volt jó, de mégis volt valami egészen fantasztikus vonzása számomra, úgyhogy tovább dolgoztam ezzel az energiával, elvégeztem az alaptanfolyamat, aztán a haladót. Az életemben azt a változást hozta, hogy én egy nagyon-nagyon kutató típusú, analitikus elme vagyok. Nem mondanám magam racionálisnak, de inkább analitikusnak. Mindent meg akarok és meg akartam érteni, és ami öröm nekem van most az életemben, az az, hogy minden mellé a elképesztő kíváncsiságom mellé társul egy
egy nagyon-nagyon boldog és örömteli érzés, ami tele van reménnyel, ahelyett, hogy egy folyamatos félelemorientált világban élnék. Ez így most nagyon elvontan hangzik, de sok olyan ember van a világon, aki folyamatosan, mint a metró, annyi gondolattal él a fejében, és tudom, hogy az első olyan élmény, amikor egy pár olyan óra érkezik az életünkbe, amikor megtapasztalhatjuk a csak öröm érzését, az egy dimenzióváltás ezeknek az embereknek. És azt is gondolom, hogy az olyanok, mint én, akik sokat keverik össze a gondolataikat az érzéseikkel, azoknak a Theta Healing egy olyan eszköz, ami egy valódi tisztasághoz vezet a gondolatok és az érzelmek világában. Nem tudok és nem is akarok hatalmas mindennapi történeteimről beszámolni, mert számomra a legfontosabb az, hogy milyen közérzeti válságban voltam, amikor a tétával megismerkedtem, és ahol most tartok, az az, hogy el tudom képzelni, hogy az élet az tele van reménnyel, örömmel, boldogsággal, és ez egy állapot. És azt hiszem a tétától, hogy ez fenntartható minden percben, és minden pillanatban csak el kell érni, és erre ez kiváló eszköz. És amikor majd elkezdem a munkámat, az emberekkel való foglalkozást, akkor valójában mindenkinek ezt akarom átadni, hogy hogyan lehet a gondolati őrületből átevezni egy érzelmek és gondolatok egyensúlyától szép világban. Én Szőcs Edina vagyok. Körülbelül 1 éve kerültem kapcsolatba a tétával. Tavaly júniusban ez egy születésnapi ajándék volt saját magamnak gyakorlatilag, és hát azt gondolom, hogy ez volt a legjobb születésnapi ajándék, amit csak kaphattam magamtól. Eszméletlenül beindult az életem azóta, így az elmúlt 1 évben. Hihetetlen változások jönnek minden szinten, testi, lelki, tényleg minden szinten megmozdult az életem. A téta az abszolút része lett a hétköznapjaimnak, a mindennapjaimnak. Használom magamon, másokon. Úgyhogy fantasztikus, tényleg csak szuperlatívuszokban tudok róla beszélni. És hát az a közösség, az a hihetetlen szeretet, ami jön ebből az egész társaságból, tehát amilyen embereket az elmúlt 1 évben megismertem, az valami csoda, az tényleg az egy külön hihetetlen élmény, ezek a kapcsolódások. Úgyhogy nekem fantasztikus változásokat hozott az életembe a téta. Igazából januárban, amikor elvégeztem az intuitív anatómiát, az volt egy őrületes nagy lökés még pluszban. Úgyhogy én nagyon köszönöm, én nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki ezt elhozta, Vajánának, Mártinak, leginkább a Teremtőnek, hogy kapcsolódhatok tényleg napi szinten. Úgyhogy köszönöm. Király Krisztina vagyok. Ugyanúgy régóta járom ezt az utat, mint te. A téta számomra azt hozta, hogy már nem csak járok, hanem el is érek valahova. Egy olyan mély átélést hozott az életembe, hogy szavakkal úgy tudnám kifejezni, ami megközelíti csak, hogy egyszerűen már benne vagy abban, aki te vagy. Megérzed azt, hogy milyen lény vagy, és hogy hova tartozol. Az, hogy fizikai szinten ez magával hozza azt, hogy évek óta tartó társtalanságot felváltja a párkapcsolat, az igazi szerelem, a mély kötődés, a szeretet.
az anyagi gondokat felváltja az, hogy milyen érzés anyagi gondok nélkül bőségben élni, hogy mindent meg tudok magamnak adni, és közben gyűlik, és gyűlik, és gyűlik. És van. Ez a van tere, és ez számodra is ugyanolyan elérhető. Különleges képességek, gyakorlások, évekig tartó kínzás nélkül, itt és most elérheted azt a lényt, aki te vagy, akivel egységet tudsz alkotni, és a manifestáció az nagyon gyorsan működik. Itt nem olyan hatalmas túlzásokba eső nagy szavakról kell szólni, hanem amikor mélyen ülsz csendben, és tudod, hogy ott van. És látod azt, nézed azt, amit szerettél volna, és valóra vált, ott van. Ezt is amúgy fel kell tudni dolgozni, hogy tényleg ott van. Tényleg ott van a társad, tényleg ott van a munkád, tényleg el tudsz indulni a saját utadon. Egyszerű hétköznapi dolgok is, mondjuk de ennék egy palacsintát, és 2 hónap múlva, vagy 2 hét múlva hoz valaki, és leteszi az asztalodra, mert éppen úgy gondolta, hogy ezt ő tudja adni. De úgy, hogy nem kérted. Vagy mégis? Olyan számtalan mód van rá, hogy elérd ezt az állapotot. Most számomra jelenleg ez az, ami működik, ez a legjobb. Sokan fogják mondani, és biztos sokan is mondták már, hogy ez az a hely, ahol felkerül az íre a pont. Ez már ilyen szállóige szinte, szerintem a tétások körében. Szeretettel várlak, bármilyenben tudok segíteni, kérlek fordulj hozzám bizalommal, és megnézzük, hogy mivel tudunk együtt dolgozni. Köszönöm. Szilasi Andrának hívnak. 2 évvel ezelőtt ismerkedtem meg a tétával, beiratkoztam a kezdő tanfolyamra. Előtte több módszerrel próbálkoztam, kisebb-nagyobb sikerrel. A Theta Healing nekem az első pillanatban, az első rálátásra túl egyszerűnek tűnt, és elég szkeptikus voltam, de rögtön az első tanfolyam után, az első manifestálásomnak a sikere tulajdonképpen ott állt az ajtóba, és azonnal meggyőzött. Elkezdtem magamon dolgozni a Theta Healinggel, közben elvégeztem a haladó tanfolyamot, a bőségteremtőt és az intuitív anatómiát. Napi szinten foglalkoztam a tétával. Nagyon hálás vagyok az Anahita közösségének, a Theta Healing közösségnek, akikkel egymást segítve és támogatva jutottunk el idáig, ahol most vagyunk. Az intuitív anatómia tanfolyam után egy nagy változás következett az életembe, mert elkezdtek hozzám jönni a gyógyulni akaró emberek, és egyre többen. Mostanra már tele a naptáram egy hónapra előre, és nagyon nagy boldogság nekem, hogy sok párkereső, párkapcsolati problémával küzdő, szexuális problémával küzdő kliensemnek tudtam segíteni, és látok nagyon nagy változást az életükbe. Többen megtalálták a lélektársukat, és imádom, szeretem a tétát, és hálás vagyok, és köszönöm. Sziasztok! Király Máténak hívnak, és márciusban találkoztam a tétával egy alaptanfolyam keretén belül, ami nagyon sok pozitív változást indított el az életemben. Régóta van bennem egy olyan vágy ösztönszerűen, hogy nagyon szeretnék embereknek segíteni, és valamilyen formában embereknek az életútját pozitív irányba terelni, problémákat megoldani, stb. És úgy érzem, hogy a Theta Healing az a módszer, amin keresztül ezt én meg tudom valósítani. Saját tapasztalataim szerint a tanfolyam után egy 8 éves, nagyon rossz és szenvedéssel teli időszakot tudtam lezárni az életemben, ahol nagyon sok atrocitás és szó szerint szenvedés ért engem. Ennek az életemben most már vége van, és tudom, hogy ebben a téta is nagyon sokat segített nekem. Találtam egy új állást, amiben megvan mindaz, amit szerettem volna, és úgy gondolom, hogy ebben nagyon sokat segített nekem a manifestáció, hogy egy olyan helyre tudtam kerülni, ahol jelenleg a helyemen vagyok.
Ezen kívül csak jó dolgokat tudok arról mondani, hogy milyen érzés az, amikor akár egymástól is segítséget kérünk és feltétel nélküli szeretetet. Nagyon sok alkalommal, akár egy állásinterjún, akár egy személyes kapcsolatban, amikor ezt kértem, akkor valódi pozitív változásokat tudtam megtapasztalni. Úgyhogy a Theta Healinget mindenkinek csak ajánlani tudom, mert nagyon jó. Sziasztok, Frigyes Kornélnak hívnak. Én tavaly végeztem el az alaphaladó és a bőségteremtés Theta Healing kurzusokat, és nagyon meg vagyok vele elégedve, nagyon sokat dolgozom. Az elmúlt évben kisebb-nagyobb kihagyásokkal, de folyamatosan alkalmaztam a módszert. Előtte már több olyan módszerrel találkoztam, ami a hitek, hitrendszerek, érzések szintjén dolgozik, és azt tapasztalom a Theta Healingbe, hogy ez sokkal gyorsabb, sokkal mélyrehatóbb és sokkal nagyobb változásokat tud hozni az emberek életebe, és így a saját életemben is. Hogy valami személyeset is mondjak, én 2 évvel ezelőttig értékesítőként dolgoztam, és most félig állásban vagyok, félig pedig visszatértem ebbe a szakmába. És viszont azt vettem észre, hogy nagyon sok negativitás és nagyon sok ellenérzés alakult ki bennem ezzel a szakmával kapcsolatban, és elkezdtem dolgozni masszívan a tétával, és azt vettem észre, hogy nagyon könnyen és nagyon gyorsan túl tudtam lendülni a problémáimon. Úgyhogy nekem most ebben nagyon-nagyon sokat segített, és folyamatosan dolgozok vele, és mindenkinek ajánlom. Sziasztok, Jára Két festőművésznő vagyok. Tavaly évben végeztem el az alap és haladó Theta Healing tanfolyamot. Csodákat hozott az életemben, főként a festészettel kapcsolatban tudok jókat mondani én, de hát nyilván mindenki másképp hasznosítja az életében. Hihetetlenül nagy önbizalmat adott ahhoz, hogy olyan képeket merjek megfesteni, amit álomban nem gondoltam volna egy pár évvel ezelőtt, hogy képes vagyok rá. Minden információ, mindent le tudok hozni ezeken a csatornákon keresztül, ki kell próbálnotok, tehát egyszerűen csodálatos a Theta Healing, olyan csatornákat nyit meg, amit nem is gondolna az ember. Minden segítséget megkapunk tulajdonképpen, amire szükségünk van az élethez. Bármilyen területen, a munkában, a személyes kapcsolati problémákban, betegségek megoldásához, bármihez. Én speciál a festészetben élvezem a legjobban a mai napon. Sevestye Mária vagyok, Kecskeméten élek, és hogy mit köszönhetek a tétának? Én egy ilyen nagyon akarnok voltam, jó pár évvel ezelőtt, és az akarás az jó, mert tulajdonképpen mindent meg lehet vele kapni, szerezni, de azt gondolom, hogy abban a rendszerben, hogy ahogy a teremtő azt nekem jónak látja, úgy megkapni azért teljesen más, mint az én korábbi nézőpontomból. És ezt tanultam meg, vagy hát nem is tanultam meg, inkább gyakorlom összerendezni az én akaratomat, egy nálamnál nagyobb akarattal, és ebbe a rendbe így belesimulni. Vencel Éva vagyok. Egy jó fél évvel ezelőtt hallottam először a tétáról. Egyszer hazajött a fiam, és mesélt róla, kicsit kétkedve fogadtam. Aztán pár hétre rá azt láttam, hogy teljesen más lett, másként kommunikálunk, jobban megértjük egymást, jobban figyel, és elkezdett engem is érdekelni, hogy akkor mi is ez a téta? Mi az, amikor az emberek ilyen mélyre leásnak? És aztán az ő úszolására, az ő segítségével elvégeztem az iskolát, az elsőt, az alapot, a haladót, és mentem tovább. Már az első nap éreztem, hogy főborút köröttem a világ. Minden olyan, amit addig lenyomtam, és azt hittem, hogy erről nem kell beszélni, és úgy éreztem, hogy elsöpörhetem a szőnyeg alá, azok feljöttek. De szembe mertem nézni azokkal a félelmeimmel, amelyek leblokkolták az életemet, amelyek pont az életerőmet vették el, csak nem tudtam. Úgyhogy eljött az az időszak, amikor a saját gyerekemtől tanultam, és én nagyon büszke vagyok erre. És kívánom, hogy mindenki, de mindenki
tapasztalja meg azt az érzést, hogy milyen az, amikor éveken keresztül mi vezetjük a gyerekeinket, és aztán ők tudnak már bennünket vezetni. És azt feltétel nélküli szeretettel teszik, és higgyék el, hogy nekem nagyon sokat jelentett. Ma a munkámban használom. Nincs olyan tevékenység, ami előtt nem kérném a téta állapotot. Nyugodtabban dolgozom, nyugodtabban tervezek. És ha nem jön be valami, mert én eltervezek, akkor tudom, hogy oka van. És az az ok bennem van, és az az én problémám vele, nekem kell foglalkozni. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy rátaláltam erre a módszerre, és hogy a részese vagyok ennek a nagy családnak, és az én részemmé vált a téta. A nevem Birdi Vanda, eredeti szakmám szerint jogász, és 2 évvel ezelőtt kezdtem el a Theta Healinggel foglalkozni, az Anahitában a Mártin keresztül. Mártit és az Anahitát 2008 óta ismerem, és bármi, amit tőle kaptam, az nekem nagyon sokat segített az utamon. Úgyhogy bátran vetettem bele magam ebbe az új technikába, amit ő hozott Magyarországra, a központba, és hát az egész merőben változtatta meg az életemet, meg az önmagamról, meg az egész világról alkotott felfogásomat. Egyrészt észrevettem azt, hogy amiket hiszek, valóban megvalósulnak az életemben, és tényleg úgy történik minden. Másrészt meg elkezdtem jobban figyelni saját magamra, úgyhogy leginkább a tudatosságomat növelte. Saját magammal kapcsolatos tudatosságot, a világgal kapcsolatos tudatosságot, és leginkább az önismeretemet mélyítette el. Észrevettem, hogy milyen programok futnak egyszerűen bennem. Ami a legfeltűnőbb vagy legszembetűnőbb változás igazából minden területén az életemnek, a családomban. Elkezdtem azokat a mintákat felismerni, amiket én is viszek, és nem fogadok el magamban, meg a családomban, és ezeket miután helyre tettem, úgy érzem, hogy sokat javult a viszonyom az édesanyámmal is, testvéreimmel, sőt, ugye nekem 5 éves korom óta nem élek édesapámmal, és vele is találkoztam, és vele is van már kapcsolatom. Másrészt a párkapcsolataimban észrevettem, hogy egy olyan mintát követek, ahol én vagyok az áldozat, ahol kihasználtak érzem magam, és ahol nem vagyok elég jó. És hát ezt a mintámat volt a legnehezebb elengedni. Ehhez majdnem, hogy az egész 2 év, amióta a tétát ismerem, szükségem volt. Tehát 2 éve rendszeresen, tényleg napi szinten dolgoztam ezen. Ugye nagyon mélyen beégett minta volt, úgyhogy nehezen jött ki. Persze ez is hitrendszer, de nekem ez volt a fejlődési ritmusom, és hát most kaptam egy olyan párt, amiről álmodtam. Úgyhogy... Ja, és a munka. Hát nem tudtam elképzelni, hogy bemegyek egy munkahelyre 9-re, 6-kor eljövök, és ott ülök egy számítógép előtt, 9 órán át, vagy 8 órán át, hogy máshogy is lehet pénzt keresni, vagy máshogy is lehet jól megélni, vagy hogy egyáltalán szabadon oszthatom be a saját időmet. És most már fél éve tulajdonképpen olyan életritmusban élek, amilyenben szeretnék, és nem vagyok túlterhelve, és nem kell ott ülnöm, egész nap nem alkalmazott vagyok. Nekem ez is eléggé családi, generációs hitrendszer volt, hogy csak alkalmazottként és keményen dolgozva lehet megélni. És most Andika drága, és most sikerült egy olyan életformát megvalósítanom, ami nekem kényelmes, amiben jól érzem magam, és beleférnek olyan dolgok is, ami nem csak a jog, hanem a téta is, a jóga is, és ezeket úgy érzem, hogy tudtam harmóniába hozni az életemben. Még mindig vannak területek, amiket akarok fejleszteni, mert ugye azért a fejlődés az nem áll meg. És most már egyre többen járnak hozzám, és ahogy azt érzem, hogy valamilyen csomagot letettem,
nagyon érdekes, de hogy napra, másnap már kapom a telefonokat, és olyan problémákkal jönnek, amit éppen akkor sikerült letennem, úgyhogy ez nagyon érdekesen működik ez a rendszer. Hát kíváncsian várom, hogy milyen más csomagokat sikerül leraknom, és milyen más embereket sikerül ezáltal az életembe behívnom, és milyen embereknek sikerül segítenem. Ez nekem nagyon fontos, mindig is az volt, hogy akik a környezetemben élnek, barátaim, családom, tudjam őket segíteni abban, amiben vannak az ő útjukon, és az ő saját, nem tudom, problémájukon valahogy túllendülni, ehhez valamilyen eszközt adni, vagy az egész, hát nagyon sok barátomnak ások rendszeresen, testvéremnek is, magamon naponta, úgyhogy a téta az igazából a mindennapjaim része, és most már biztos, hogy az is marad egész életemben. Kér Juditnak hívnak, és körülbelül gyerekkorom óta foglalkozok önismerettel. Főleg a művészetek felől közelítettem. Középiskolás koromban a színházzal foglalkoztam, aztán tánccal, jogával, meditációval, és nagyon sok terápián vettem részt. Végülis az volt a célom, amire gyerekkoromban már rájöttem, hogy boldogan éljem az életemet, harmóniában a környezettel, a természettel, kreatívan, és azt láttam, hogy nem ez zajlik körülöttem, rengeteg drámát láttam, és hogy azt éreztem, hogy nem ez az igazság, nem ez a valóság, nem azért jöttem én ide erre a földre, nem azért vagyok itt, és szerintem a többiek sem azért. És tényleg nagyon sok utat bejártam, rengeteg helyen jártam a világban is, tehát én kívülbelül nagy utazásokat tettem. Amikor tavaly találkoztam a tétával, akkor egy olyan mély pontot érintett meg bennem, olyan gyorsan és olyan gyengéden, amikor azt mondtam, hogy ezzel szeretnék mélyebben is és behatóbban is megismerkedni ezzel a technikával, és én is szeretném csinálni. Úgyhogy körülbelül 1 év óta én is több kurzust elvégeztem, és magamon is nagyon sok változást vettem észre, tehát ez egy olyan hathatós és gyors eszköz, és ami a másik még, hogy egy végleges eszköz, tehát amit kitisztul, akkor az úgy van, hogy nagyon sok jó pozitív változást vettem észre. És ami még fontos, hogy azt érzem, hogy a terem tágul, és a lehetőségeimnek a köre bővül. Úgyhogy körülbelül ennyi. Nagyon szeretem ezt a dolgot, hogy gyors és végleges, tehát nem egy ilyen folytonos, véget nem érő terápia, hanem tényleg egy nagyon gyengéd, nagyon felemelő, és egy ilyen igazi, autentikus módszer. Úgyhogy nagyon hálás vagyok ezért Rianának, meg annak, hogy ez most itt van.